olykor tudott lohodatek, tomba magamba süpedek, esendőként descsükkedek, somjú légyen üdvértepek. A kedvem fokulva romló, lét és hollál vagy közvelbeg, ám fölszítnak pince helyek, borral lakott minden hordó. Do.
Kedves vendégeink, műsorunk második részének indításaképp Döbrentei Kornél sok egyéb elismerése mellett Magyarország Babérkoszorúja díjjal is kitüntetett költő, a Magyar Művészeti Akadémia rendes tagja Gyalog tyükék dicsérete című versét Petrás Mária megzenésítésében és előadásában hallottuk, valamint egy moldvai népdal hangzott el. Döbrentei Kornél nemzeti líránk egyik kiemelkedő alkotója, aki pályája kezdetétől szenvedélyes hangú, modern versekben szólaltatja meg a magyar történelmi múlt és jelen sorskérdéseit. Összetéveszthetetlen hangütés, képi fantázia és lendület jellemzi líráját, amely Nagy László és Csóri Sándor költészetétől indult, és az eltelt évtizedek során a maga gazdagságában kiteljesedett. Mai gálaestünk különleges alkalom, mert Buda Ferenchez hasonlóan Döbrentei Kornél is ma ünnepli születésnapját, ma lett 75 éves. Ő itt van körünkben, így egész közönségünk nevében személyesen adhatjuk át neki születésnapi jó kívánságainkat. Férfitől kapod, elvégeztek. A férfiak is szívek. Sok erőt, jó egészséget, további gazdag verstermést kívánunk Döbrentei Kornélnak. És amennyiben szeretne néhány szót szólni és fölfáradna a színpadra, erre most lehetőség nyílik, úgyhogy szeretettel várnánk ide föl. Köszönöm. Szeretettel köszöntök mindenkit. Nem csak a hiúságvágy tölt el, hogy ide feljöttem, részben most kicsit sántán, de nem mindig, sajnos a rímeimbe talán több sántaság is van. Szeretném maradék szárnyaimat megmutatni. Magyarul köszönöm a meghívást, köszönöm a szeretetet. Egy mondattal szeretném csak ezt kifejezni. Ez az est idáig zenéjével, verseivel, holt és még élő barátaim verseit hallgatva erővel töltött el. Remélem, hogy önöket is. És az a hit, egyszer hajnalba felé, egyszer, 75 éve, hajnalba felriadtam, és egy sor jutott eszembe, nem tudom, Isten szándékai a szívem. Ebből aztán vers lett, amit emberi természettel el lehetett ugyan rontani, de most ez az este, ez a rendezvény, ennek a kisugárzása azt mondja, hogy hát ha talán mégis Isten szándéka a szívem. Köszönöm a türelmüket. A jó Isten éltesse nagyon-nagyon sokáig Döbrentei Kornélt, és hát nagyon jókor mondta az iménti gondolatokat, hiszen most következnek versei, nem csak megzenésített formában, így reméljük az est végén is ugyanezeket a gondolatokat elmondaná, drága művész úr. Most hallgassuk meg Döbrentei Kornél által szerkesztett versösszállításunkat, utána ismét egy megzenésített Döbrentei vers következik. Mindkét dal Petrás Máriának, a költő élete párjának születésnapi ajándéka. Nagy öröm és megtiszteltetés, hogy ez az ős bemutatójuk estünkön először fognak elhangozni. Fogadják őket nagy szeretettel. Ha majd értem szól, Isten messzehordó szavú ingája, leng, röppeny, súlya nincs, törékeny lepke könnyen, zengéssel bélelt bronzköpeny, mely ideghúrozta test is. Minden sajdító ütésre ezüstömleny, rajt a fény. Bimbam dudoros nyelveddel forrón, érdesen, amint a jászollangy tehén nyalint, horzsold tündöklővé, fáradt vérben fürdetett, feketére pácolt vasdarab szívemet. Meteorit roncs, magasságot már nem lakhat,
emelt fel napszélsüvítést megédesítő összhangzat. Mennybolt szegélyig elhanyatló, proféta próbás pusztán, az idő üres kristályburkaként csengsz tova tisztán, nyomodban azúrmaszatos pillanat vánszorog, s a végtelenbe málladó pásztorok kapaszkodónak leszúrják a kérdőjelfejű öreg botokat. Tövük keskeny sarjadék árnyékot lobogtat, a múlongás szalag gyakorlata, de a templom múlhatatlan. Tornya dacol, lélek lényegű kő alakban. A hit hét szűk esztendői meg nem törték, s gyümölcsei a komorrá megérlelt érckörték hatalmas bizonyságként csüngnek a gyülekezet felett, rajtuk víz, rothasztó özönű, tűz, Hiroshima hevű, erőt nem vehet. Vörösborok létodázó mámora tüntén, amikor a hajnal Jézus vére virrat kinn, a föltámadás gimnasztikájához zsigereket zsendítő vitamin a gilingalang feloldoz és légiessé lágyul, de hirtelen szétgörgi koponyámat gáborároni ágyú, aztán megint zuhhazát betelítő zúgás, ajakmorajlással fogadkozó Júdás és súlyos mellezihálása balsorsba bágyat magyaroknak, évszázadok diadalmas dallama mégis ütemére kitakarodnak a tatár, török, germán, orosz hadak, a szabadság húzatban szomorúsággá hűlt a harag. Napja mögött nemzeti nagybőjt évad a lappang, fejtetőre áll, s öblös kondérrá tárul a harang, kékzománcos kerek ég a fedél, alatt a történelmi ebéddé megfő a dél. A jóvátételi szükségkonyha régi dicsőségünkből a repet átontja. De a betiltott harang csöngye irdatlanabb, mint kovács műhelyek ádázul zengetett tönkje. Félrevert némasága sejtekig hatol, és csillapíthatatlan szól a feltorlódó vérdarabok alól. Hajóvesztő ködben irány és oltalom, ébren lüktető kolomb a vezérállaton. Falangszá összeáll a nyáj, ordas nem támadhat lesből, a fakón kong, mikor a lélek kigázol a testből, Bábel tornyát mementós torzónak marasztotta Isten, a haragvó, összezavarván az egyetlen nyelvet. Maradt egyetemes beszédünk a harangszó. Ha majdan értem szól, s testem a világnak visszakondulni béna földbe tér, nem sorvadó köldök zsinórként a mennyel összeköt a harangkötél. Harmincadik születésnapomra. Ismét az aranyhátterek és a félelem. Hullongó diókkal kopogtatsz a szívemen, bebocsáttatást remélsz, apostolé hű ősz, utolsó miséde délelőtt, aztán megölsz. Elég az ünnepéből, fegyvered kegyes, nem termel vérszagot,
álmodozva megkeres. Ismét az aranyhátterek s a félelem. Hullongó diókkal kopogtatsz a szívemen. Ősvétkem alól, hogy anya szült, föloldozol, a tél tündöklő oltárán majd feláldozol. Köröttem legyek, hanyat, görzsbe-görbet lábbal rugdalják az eget, bicikliznek a halállal. Engedj hétmérföldes meséket lépni, élet! Old meg bokámon a birs alma nehezéket. Engedj vonítni tisztaságért. Erős vagyok. Engedj hinnem, száz mennyet fél vállon elbírok. Hátamon, ha törnek holdat, napot, nevetem. Sorsom a te pokol bugyrot úgy megemelem, hogy a távolság zöldet bődülve megéled. Olsd mennybolti szomjam, te asszony kútnyi élet! Ismét az aranyhátterek, s a félelem, jönnek a seregélyek, kifosztják két szemem. És mégis, egy világegyetem a talpunk alatt, miként az akasztottnak, és mégis. Hatalmas ököl hűlt helye az űr, kínlódva növi körbe a szívünk, és mégis. Ránk könyököl az Isten, hogy szétfröccsen a májunk, és mégis. Szájából végtelen költemény a szél és a lelkünk, és mégis. Közös veríték a tenger, zarántok helyé avatjuk gyomrát a cetnek, és mégis. Ezer éve dalol itt a káini pillanat, ragyogása föléli a vérünk, és mégis. Három kakasszón inog az éjszakánk, a kardokon nehezen virrad meg az eskü, és mégis a Kárpátok közt világtalan bolyong a végzet. Üvöltünk, és ide talál, és mégis. Mégis maradj meg, írmagul. Akkor is, midőn békegalambok kloákáiból, csöppenként fehérül rád az idő. A sovány napórabot meresztette árnyék, kezedben szentgyörgyi fegyverré váljék. A sárkány fátuma, hogy kihívja a láncsát, idős tér keresztjén könnyelműn nem mártírkodd el magad. A sorsod vár rád, a láncsát felragadt. Fajjad főztjüket, de ellenükre nőj, meg ne hőkölj. Létez tetrekészen, akár tokmányban a fenőkő. Minden kegyeskedve odavetett früstök duzzassza öklöd. Feszüljön óriás rügyként, mit a tavasz robbanásig töltött. Gyökerezz irhatatlan, mint a tenyészet. A télközi fű, amikor zöldül merészet, és fájva, vér alá futásosan, miként a májva, miként a napcsillámokkal repeső, bokornyi aranyeső, mely fényvesszőket sarjad arkangyali kézbe. Tudd, és tudd állati sejtelemmel is, melyet hitet tetézbe. Hogy nem a létért lázadás, csak a lázadó porlad. S az élet, akkor is, ha kifosztják, magát diadallal fölmutatja.
mint áldozó pap az ostyát, táltos a teli holdat. Mária kertje, Dacföld. Részlet. A nyereg bölcsőből kitestesül Árpád fejedelem szelleme, a meredélyen, mintha napsugárból vert aranykengyel lengene, a sors folyamból kiszakítja a hadúr, s felmutatja segedelemért sosem esdő karját. S látszik a csakrák duzzasztotta fénysodor, lüktetve mint járja át. Ez a nagy időbe mart akarat meg nem romlott. István királyra örökítve tovább az ország vigyázó szent jobbot. Árpád kezében Attila kivont kardja van. Megfordított villám, földről vág az égbe, de hangtalan. A visszanyelt átok, vésztyús lobb, mint a dörgedelem. Rettenetes az a csönd, melynek kelepce verem alján egy oroszlán hallgat. A kard kihasítja a nehéz vemhű égaljat. Kidől a kegyelem? Nem. Mint babákból a kóc, mint belek iszamos kígyófonadéka rohamra hajszolt bakából, mikor a szuronyok hegyén kockázatos közelség a távol, minden összekuporodni magadba visszakotródsz. A szelíd üdvözület lomháló hömpőjel kiárad a kertre, hol jégkartács, baraszk, cseresznye, szilvatermést vert le. Minden gyümölcsnek le kellett hullnia? A kérdés föntreked, nem uralja gravitáció, le nem zuhan. Uram, valóban üres a múmia? A kaszára érett fűrengetek harsányan zöldren. Smaragd óceán, verőfény iszapjába süllyedve, törten, hantolatlan hevernek a túlfeszített anyagból kicsikart művek. Nem bírták el a kemence kifehérült hevét. Búzs beismeréssé roncsolódtak. A talentum Isten szándékától mit se véd. Bár felrobbant, szétszakadt testüket nem telepették meg a nyűvek. Íme a lét fölöttiség. Bennünk a gyehenna szüntelen, könyörtelenül éget. A megtisztulás az irgalmatlanabb ígéret. Vissza, aki salaklott, a hazárt idegen vagy vérszerződés tagadó rokon. Repedés térképpel szétszaggatott, félre sikerült kísérlet, ez a porból porig selejtes kerámia élet. Tektonikus gyűrődésekkel az arcokon a miénk, mintha az időszámítás, az exhumálás előtti vagy akár az utáni való volna, a kettő, mintha mindig egymásba omolna, s a véknya köztit, mint szigorított börtönt vélünk, összezárva letölti. Invalidus ország. Mankó pénzem biceg, nem a kutya sánta. Sebeire gyógyírnak nem jutott első segély történelem. Olykor izmosodott a kurási, mégis elsatnyult az önvédelem. S mert saját igazába botlott, hogy utolérik, az se bánta, és lovak keresztként viselte a szépségtapaszt, maga magára ragasztotta, s hittel hitte, éltető malaszt. Szeszélyes kuszaságban
akár a sírkertekhez szabott névsor, úgy fent, mint lent, nyugszanak a kemence méhéből kikapart kerámia embriók, s egy kihordott stációs menetrend. Tigris bukfencívű elbukás, Krisztus a kereszttel hasmánt hosszítja magát, fényévekkel mérhető helyben kúszás, ám a magasságból nem enged alább, s feszüljön meg a zászló, repessen a kerti csupasz rúdon, de széltől nógatva is csak imát vagy átkottátok akasztott félúton. Alatt a nyers szagú lóhere, fölötte méreglövellő lódarázs, odább szederindák karolt a korpusz, a védtelenségében megkaristolt. Hangyaboly hemzsegő üszök foltjából rajta a takarás. Nem tudni, virradatos-e még, vagy beteljesült legendájának utána holt. És arrébb ugyanő az ágyékából kicsavart combú Jézus üzen. A mennyei harmadban lehet tocsogni is, de itt kötelesség járni a vízen. Szavatossága nem járt le. Bár Árpádházi Szent Erzsébet glóriája elgurult, de köréből akár egy T-34-es tank kiégett az űr, rozsdás kerék vagy királynői korona abroncs inkvizíciós mágia hévtől átfűtve sem lenne roncs. Mint a megyfához döntött, feje hiányost ak se tűnik többnek, mint démonin vonzó testüreg mélyébe, naponként az évszaktalan hímképzelet befüllett, és úgy dermet matéria, hogy a létezés serkentse, lágy idomzata a mámoros szabadságnak nem trianoni határ. És amikor költeni, belé költözik egy cinege pár, átélik, létezik még szent robot, és eltitkolt, birtokolhatatlan szívük a gyurmában feldobog, áthalszik ütődve hegygerinchez, ormokhoz verten, s dörömgye szétfeszül az ablakkeretben, majd megszelidülve súgdal valami gyöngéd neszt, amit a beton és a szívbúrok egyként átereszt. És áll a ház, a rontás elmeszítve retten. A terméskövek közé beépített arkangyal, szánykaréjok fejek, mint a kőműves kelemeni habarcs, a falakat balladáson tartja meg, és még így is az aláomlás iramától csüggettem. A csipkebokorból Babba Mária szeme felvillanó tágulatában a kis Jézus testén át megszűrt illatáram uralkodik el a kerten. Az asszony ölből a gyermek kikél. A parancsolat először térdig, majd égig ér, és az anya mellől leszakad. Picinyő tenyere bűverővel a vakolatra tapad, s könnyedén áthatol a falon. A kicsi ded megcirógatni arcunkat, a szalmalangy szobába betipeg. Thank you.
belül a lőn anya, tejen borna, ha szentül az ige. Teste szelemet átított, lelkem Istennel összekor, hozzá emel, hozzá hitott, sohogyan ne gyarmod. A búpáncélját szeptöröm, támad ragyogás hatalmas, lénye mit veszít az öröm, egyenkét csak azalmas, vagyok ember, s mit az darab, nem ér fel, jözzem az azot, a koncsóba, de lel a nap, ér lelfeszem az urlázat. Szívem röpít időz, bíbaj, démon gyogonya szemembe, kis kut halál, kedvem szilaj, a mámor szép rózsaszínbe. Végtombolás messze tűnjön, muslincákból sötét függön, legomajul a világra, tanul Isten az apára. Végtombolás messze tűnjön, muslincából sötét függön, legomajul lágra, tanulom Isten az a drága. Orosz István Kossuth díjas, nemzetközi hírű grafikus művész, animációs filmrendező, író, költő, a Nemzetművészet cím kitüntetettje és a Magyar Művészeti Akadémia rendes tagja. Sokoldalú tehetsége, különleges képi világot hozott létre, amelynek alkotásmódja kísérletező és modern, miközben megidézi elődeit, visszamutat az európai grafika nagymestereire. Kép, filozófiák, műfaji megjelölése publikált szakmai tárgyú kötetei már bizonyították esszéírói kvalitásait, műveltségének és gondolkodásának mélységét és egyben eredetiségét. Életművének fontos része lett írói és költői munkássága is. 2003 óta rendszeresen jelennek meg vers és próza kötetei. 2015-ben kiadott Sakkparti a szigeten című regényét pedig több idegen nyelvre is lefordították. Orosz István is nemrég október 24-én ünnepelte kerek születésnapját. Sajnos nem tud a mai gála estünkön jelen lenni, hogy személyesen is felköszönhetnénk a 70 éves alkotót, mert Kecskemét szülötteként ő is Buda Ferenc ma esti születésnapi ünnepségén vesz részt. De azért ide hívjuk őt. Műsorunkban most Páter Noszter című nemrég megjelent nagyregényének egy általa kiválasztott részletét halljuk Szabó András előadásában. Ezzel a 20. századi történelem és politika útvesztőiben játszódó különleges művével idézzük meg, és persze köszöntjük is őt, kívánva még sok-sok alkotásban eltöltött egészséges, boldog esztendőt neki is. Itt kéne írnom a Maszobaszról, vagyis a Magyar-Szovjet Baráti Társaság székházáról. 1991-ben, amikor szétesett a Szovjetunió, vele együtt a Magyar-Szovjet Baráti Társaságnak is befellegzett, a székház irodáiból military bolt lett, videótéka, látványpékség, kínai kifőzde, gyógycipőbolt, meg hasonlók. Az építész kamara lapja szerint a kerületi vezetés egy rekonstrukciós program részeként határozott a szanálásról. Túlértékes volt a telek. Hatszintes plázát terveztek rá, alul parkoló szinttel. Itt kerül a képbe Bátor, akivel akkor életemben egyszer én is összeakadtam, igaz, nem nagyon izgatta a jelenlétem. Emilnek magyarázott, aki nem akarta megérteni, miért hozza a költőt annyira lázba a Maszobasz bontása. Neked is fontos lesz, emelte föl az ujját, ott kell lennünk, amikor felrobbantják. Mivel eszünk ágában sem volt oda menni, végül ráállt, hogy elmondja, mit keresnénk ott. Az anamorfizmus miatt kell jönnöd. Nem teheted, hogy nem jössz oda.
Nem csigázlak tovább, olvasó, a következő történetet sikerült kihámoznom bátor hektikus előadásából. 1967-ben november 8-án a nagy októberinek nevezett forradalom 50. évfordulójának másnapján tették le az épület alapkövét. Azért csak másnap, mert be akartak falazni az alapkőbe egy magyar és egy szovjet napilapot, természetesen a november 7-i ünnepi számokat akarták így módon az utókor figyelmébe ajánlani. A Népszabadság rendben is lett volna, de a Pravdára csak másnap lehetett számítani, mert az Moszkvából hozták. A nagykövet dolga lett volna, vagy valamelyik titkáré, hogy elhozza az ünnepi Pravdát, de az előző nap kimerítő fogadásai és a fogadások részét képező vodkázások után csoda volt, hogy a lábukon megálltak. A lapról természetesen elfeledkeztek. Az egyik szervezőnek eszébe jutott, hogy a Váci utcai Gorki könyvesboltnak is jár a Pravda. Telefonált Rögvest, ahol bátor vette föl a telefont, mert épp beült valami barátnő helyére, akinek belázasodott az óvodában a gyereke. Miután letette a telefont, leemelte a polcról a reggeli géppel érkezett Pravda egyik számát, maradt még 49, ami bőven meghaladta lapiránti érdeklődést, kitette mindjárt a jövök táblát, szicsasz, és bevágta magát az érte küldött taxiba. Mivel a telefon egy költemény írása közben érkezett, magával vitte azt is, tudnélik a verset, és a taxi hátsó ülésén sikerült is befejeznie. Épp akkor tette ki a pontot az utolsó sor végére, amikor az alapkő letételhez megérkeztek. A Magyar Néphadsereg központi fuvós zenekara 13-szor fogott bele a szovjet himnuszba. De amint meglátták bátort a Pravdával, azonnal elhallgattak. A szervező kikapta a lapot a költő kezéből, és rohant a kapszulához. A kapszula. Ezzel kellett volna kezdenie, hogy Emil érdeklődését fölkeltse, illetve hogy az anamorfózisokkal való kapcsolat érthetővé váljon. A kapszulának nevezett tárgy egy zárható tetejű polírozott acélhenger volt, kb. 50 cm magas, 20 cm átmérő, kifogástalanul tükröződő palást, a budapesti gázkészülékgyár, így hívták akkor a fegyvergyárat, Remeke. Ebbe a kapszulába került a Pravda. Az ünnepi Népszabadság már benne volt egy aranyszegélyű, díszesen kaligrafált laptársaságában, amely az épület magasztos funkciója mellett felsorolta a tervezők, a kivitelezők nevét, és természetesen az alapkövet letevő elvtársakét is, Apró Antalt, a Magyar-Szovjet Baráti Társaság elnökét, és Fjodor Jegorovics Titovot, a Szovjetunió nagykövetét. A lecsavazott fémhengert egy 50x50-es vasbeton aknába sűjesztették, amelyre egy megfelelő méretű járólap került. Villogtak a vakuk, amikor a két öltönyös férfi az akna széléhez gurított vörös szőnyegre guggolt, és gyakorlott mozdulatokkal elkezdte körbe vakolni a betonlapot. A munka érdemi részét már egy avatott kőműves végezte, miközben az elvtársak fölálltak, vakoló kanalat cseréltek, és hevesen szájon csókolták egymást. A zenekar az Internacionálét fújta, semmik vagyunk, s minden leszünk. A kivezényelt úttörők tapsoltak, majd papírzászlóikkal integettek a távozó delegációk Volga konvoja után. Már elhúzták a kordonokat, kiterelték a nyugdíjasokat, és kezdték összetezni a vörös és nemzeti szín lobogókat is, amikor bátornak eszébe jutott, hogy a taxiban befejezett vers az összekötött Pravdában maradt. Főmű volt, panaszolta, csúcsvers, képtelen lettem volna újra megírni. A maszobaszt végül nem robbantották, hanem dózerolták. A bontó brigáddal könnyű volt megegyezni, 3 rekes sör plusz egy konyak a művezetőnek. Bátor pontosan emlékezett, hol volt az akna. Meg tudta mutatni, hol vigyázzanak a dózerrel meg a markolóval, melyik részt csákányozzák inkább körbe, és hamarosan
a kezünkben is volt a kapszula. Egy tank csövéből csinálhatták, emelgette bátor, van vagy 5 kiló. Emil a fénytörést vizsgálta, miközben kabát ujjával a 40 éves port törölgette. A csavaros tető szorult ugyan egy kicsit, de bátoron, ő volt az erősebb, nem foghatott ki. Egy közeli kocsmába ültünk be, hogy a költő kiboríthassa a cső tartalmát. Az összetekert orosz újságban tényleg ott volt a kissé elsárgult kézirat. Bátor fölállt egy székre, hogy fölolvassa. A kocsmázók persze körénk gyűltek, hogy hallgassák a lobogó hajú poétát. Öröm szárnyon, öröm angyal, öröm hírrel köszön be. Öröm pártunk jó voltából megértünk az örömre. Öröm óceánba ömlik örömpatak, öröm ér. És minden lényt, minden percben új és újabb öröm ér. Öröm reggel, öröm dél és petárdás örömest. Örülünk, hogy velünk örvensz, te is szíves örömest. Öröm látni, együtt örül, öröm elvtárs, öröm úr, öröm kakas, kukorít és kincset, öröm disznó túr. Öröm atya öröm arcán, öröm könnyű görgedez, örvendezés évadja van, örül az, s örvend emez. Öröm péntek, öröm szombat, öröm hétfő, örömked, a bánatot kiiktattuk, az öröm már örök lett. Öröm focit nézni, a nép öröm stadionba jár. Örömében 100 pipacsal virágzik ki a határ. Öröm dömping, sorba nem kell állni már az örömér. Alanyi jog lett az öröm, kéretlen is öröm ér. Öröm hőst, öröm hazában, öröm elnök tüntet ki. Több örömöt ígér, s a nép kijár érte tüntetni. Öröm szívben, öröm ritmus, öröm ajkon, öröm ének. Öröm munkás, öröm paraszt, örvend egymás örömének. Minden szemben csillog már a földön túli öröm fény. Öröm tejbe, öröm vajba foly az öröm őrlemény. Öröm mézbe, öröm pempő, öröm kásába a tej. Öröm virsli és öröm sör, hogyha még több öröm kell. Ajánlás. Nincs kiút az öröm körből. Sose fogysz ki az örömből, ablakot társz be örömdől, ajtódon is őd örömből. Bátor a vers közepe táján, ott, ahol öröm ajkon öröm ének, átállt a székről az asztalra. A tapsokat már ott fogadta. Szemérmetes Erzsók a csapos, mindenkinek ingyen sört mért. Emil pedig lehelgetni és dörzsölgetni kezdte a tükröt, láttam rajta, már tudja, miféle képhez, anamorfózishoz fogja majd használni. Gyurkovics Tibornak, a magyar költészet és színházművészet 13 esztendeje elhunyt rendkívüli tehetségű alkotójának idén decemberben ünnepeljük 90. születésnapját. Sokrétű, eredeti világlátású, humorban és iróniában gazdag életműve drámai fordulatokkal teljes pályájának törésvonalait követi. A II. Világháború, a 20. század két véres diktatúrája épp úgy markáns kanyarokat írtak életútjába, ahogy az 56-os forradalom is. Ezek az élmények életre szólóan összeforrasztották személyes sorsát a nemzet sorsával. Verseiben, drámáiban, prózáiban a kettő elválaszthatatlan egymástól. Hitelesen és szenvedélyesen gondolkodott, érzett és írt. Életműve elevenségén és aktualitásán ezért nem fog az idő, a mához szólnak ma is. Hallgassuk meg a verseiből és az 1956-os magyar forradalmat és annak következményeit felidéző prózájából készült összeállítást, amellyel a forradalom 65. évfordulójára is emlékezünk. 4 évszak. Valakitől én azt tanultam, a szeretetnek nincs határa.
Nagy kék kabátban volt, hajára hóhult a sál mellett csokorban, és kiment a ház nagy udvarába. Ment lefelé a hóesésbe, a lépés örök ütemével, mint aki tudja, sose ér el a tájba csúszó feledésbe, de az ablakba mégse néz fel. A sárga kockás sál világít a szürkületben, mint lámpa, lebeg a szélbe kék kabátja, s úgy halad tovább, fától fáig, amíg a szem még visszarántja. Tavasszal aztán mit sem értve, figyeltem a virágokat kint, hogy nyílnak-e olyan nagyot, mint ahogy valaki megígérte, kivállalta a legnagyobb kint. Azt mondta, hogy a szeretetnek szabálya nincs, de mint a rózsa, kinyílik egyszer, s elborítja az utakat, a fát, a kertet, s levelét az ajtóba dobja. Még óvni sem lehet a kintól. Tövisek közt fog vágyakozni. A földben nyugszik, százezernyi kapától, daltól meg nem indul. Egyszerűen fog fölfakadni. A nyár úgy fekszik, mint a róka a kert végében összegyűrve, leégve aranyra, vörösre, prémmé és szörré kunkorodva, a kertbe feküdt, mint egy ölbe. A méz pedig öblös pohárban áll a verandán tétovázva, szilárdan s könnyen, mint egy ábra, melyben jövő és elmúlás van, ikrás anyaggá összezárva. Ki jöhet itt? Ki érti ezt meg? A teljesült virág sem édes. Az ember hitvány életéhez kapott kölcsönbe kis szerelmet, amit aztán holtáig érez. Ne mondd! Ne mondd! Az ősz kitárva, mint egy kapu, a távoli mezőkre és utakra ki. A szeretetnek nincs határa, ezt mondta egyszer valaki. Virágok borítják a kertet, és azután a hóesés, ott megy valaki. Lépkedés nagyára van a szeretetnek, nem csak könny, nem csak szenvedés. Az udvarból az útra érünk, ahol a kertek vége van. Mit meg kell tennünk bárhogyan, míg arra az ösvényre lépünk, ahonnan már határtalan. Anyácskám, gyógyíts meg, édes kisanyám, ki odaát is gondolsz rám, ki izzadt tenyeredbe rejtve nyújtotta gyógyszereidet, vedd be, és üsd pofon, ha nem használ. Anyám, édes kicsiny anyám, te vagy az egyetlen talán, aki aggódsz kicsinyedért, 66 éves fiadért, nyújts még egyszer a tenyered, és ígérem, hogy jó leszek. Nem töröm össze az edényt, se a szívedben a reményt. Ha felnövök, ha nagy leszek, mindig veled ebédelek. Gyönyörű. De gyönyörű az őszi táj. A sárga nyár is égre száll, feltündököl a láthatár, gyönyörű őszi táj. A felhő csupa buborék, közötte vékony kék az ég, a szél kiáltja szerte szét, nem ég, nem ég. Kiröpül az egész határ, de gyönyörű az őszi ég.
a szél süvítne, még, nem még. Amit gyűjtött a sárga nyár, a szél süvítve vitte szét. Soha nem adja vissza már ez a gyönyörű őszi ég, amit röpít a kék határ, soha nem adja vissza már. Se ősz, se tél, se ősz, se nyár. Áldás! Megadatott még úgy szeretnem, ahogy még sohasem szerettem, hogy kitárom az ablakot, és látom, hogy a nap ragyog, hogy bedől a fény a szobámba, a szemembe, szívembe, számba, és én magam is ragyogok, megadatott. Szikrázik, száguld, rejtekekbe lopódzik be a naplemente, mielőtt lebukik a nap, aranysisakban lássalak. Téged, akit még úgy szeretnem adatott, ahogy nem szerettem senkit se, talán csak az Istent, ki benned végül is fölismert, hogy fény vagyok, hogy szép vagyok, és övé vagyok, megadatott. És megengedte, ha már alig lát, hogy megoldjam a saruszíját. '56 skizofréniája. Kedves Gyozi, itt van maga 1956, ami ugyancsak megkettőzte életünket és tudatunkat. 1956, ami letiport és fölmagasztosított. Az a gubó, melyből minden pillangó származott, még Európára is, és még 40 év után is. Szálingoztak elő belőle a pillangók, a csodák, fölrepültek, és átívelve a történelem ívén, égre föstötték hősies röppenésüket, fönti bukdácsolásukat, pillangós handabandázásukat, és a magyar időben igen ritkán előadódó úgynevezett nemzeti egységet, amit az elnyomás összeránt. Nagy szerelem, melyben jó szerével mindenki osztozott, s amiről maga Albert Camus, akkori francia kommunista pártag is úgy vélekedett, hogy Európa örökké büszke lehet az 56-os magyar diákokra és munkásokra. Persze csupán büszkeségből nem lehet élni. Különösen nem azokban a napokban, midőn sok asztalnál, nálunk is, főlehajtva ültünk. Rágósan kanalazva a gyérbab főzeléket. Ám ez maga az 50-es évekből folytatódó mindennapos nyomor, vagy csak nélkülözés nem kényszerítette az állami csajkák alá tartani plékkanalunkat. Legalábbis nem az első időkben. A gubó megélett. Rejtve nőtt, de biztosan. A beszövött álorcából, mely a folyamatos paraszti, művészi, gyári igazságtalanság alatt robbanássá fokozódott. Ne tovább. Elég volt. Meg kell születni vagy a kitalált marxista szocializmus reformjának, vagy a vadonatúj 1948-ban a nemzettől ellopott szellemi és gazdasági szabadságnak. Szegény gubó, mely drága sejmet ad, sírt sző magának, s halni elbúvik, elé jövendő, mint gubós, utóbb is csak pille lesz belőle, Vörös Marti. Imégy hát, ki rögvest sejmet akart szőni, sződd a sejmet, elvtárs, sejemből lobogót,
ki illúzióira festett egén szállongani próbált, ez a skizofrén kettőség hamar megmutatkozott. Lásd, mennyire más volt egy Hály Gyula féle lázadás, vagy például Illyés Gyuláé, aki 1950-ben az Egy mondat a zsarnokságról írta lázasan az íróasztal fiókba. Persze Hállyal ellentétben, de Dérivel is, Zelkel is, hogy csak a mi hamar bebörtönzöttekre gondoljunk, így és nem volt pártag, csak a merő nép fia. 1956 választóvonal lett, lobogás, te csillag, lásd Faludi Györgyöt. A szerelem lett, ami 13 nap alatt ellobban. Szinte szükségszerűen előírva rövidsége miatt az átállt kommunisták végzetes gyilkos bukását. Maléter, Nagy Imre, Gimes, Losonci és a többiek. De ami mindenestül feledhetetlen lett, szétárasztva azt a kovászt, amelynek kenyerét lényegében csak a rendszerváltás után, de akkor is csak itt-ott penészesen fogyaszthattuk. Miért nem Illyést, vagy Németh Lászlót, Szabó Lőrincet csukták le? Kérdezte Révai már akkor is. De érezték, hogy a népbe hatolna a kés. Nem reszkírozták. Megmaradtak eme írók, és az egész irodalom hosszú szakaszú gyötrésénél. Persze ebben a szakaszban nem az 56-os kettősség politikai maffiáira gondolunk, hanem egyszerűen a túlélhetőség kettősségére. Hogy élni kellett. Aludni, rettegni, fájni és dolgozni. Míg sötét kocsik fuvarozták börtönbe a napról napra több gyanúsítottat, és alázták halálra vagy nyomorú életre a hozzátartozók elmeháborított homályosításáig, hiszen javában működött a szovjet börtönrendszer gulág technikája. Az alatt reggel föl kellett kelni, és némi keserves sztrájk után munkába kellett indulni. Sunyis vicceket mesélni, félve és lesve, és gyanúban. Ez volt az az 56 utáni kettősség napfényes borzalma, és ahogy 1958 júniusában átsiklottunk a rövid népszabadság híren, hogy Nagy Imrét és társait Romániából dédelgetve, hazaszállítmányozva kivégezték. Na ja. Sunyogták az emberek, és föl se fogták, hogy arccal földre vetve, kátránypapírva drótozva, lovak tiporták a honi földbe. Nem az igazságérzet kettőssége fogta el a magyar embert, hanem egyszerűen az, hogy túlélte. Agyát lenyomta a fekete köd, a kényszerű felejtés homályába, de szükségszerűen sietett élni, tovább élni, szerelmes lenni, gyereket csinálni, családot, mint mi magunk is. A gyerek volt a kettősség. A zsarnokság korában megszületett gyerek. Jó néhány százezer gyermek fogant és született ebben a nem ideológiai, életmódbeli kettősségben. Az emberek nagy része talán azt se tudta, mit gondol, mit hisz, mit cselekszik. A választást Kádár úgy könnyítette meg, hogy kifordítva a bibliai igét, jó lenne tudni, ki segített neki, meghirdette a mindenkor magunkra hagyó nyugatnak is megelégedésére szolgáló igét. Aki nincs ellenünk, az velünk van. Micsoda pompás skizofrénia. Nem kell valamiért, hanem valami nélkül
élni. Így is éltünk. Nem valamiért, hisz a cél elveszett, hanem valami nélkül. A cél nélkül. Az elveszejtő cél nélkül. Az űrt hamar betöltötte például a termelőszövetkezetek kedvesebb szervezése, mely az úgynevezett háztáival kihúzta a paraszt elégedetlenségének méregfogát. Háztáj. Ez a háztáj tartotta fönn gazdaságilag, s bizonyos mértékig hangulatulag is a forradalom után a Kádár-rendszert. Talán ezért nem akadt egyetlen vadul elszánt hívő, bolond vagy elmebeteg, aki az effektíve gyilkos Kádárt lelőtte volna. Kádár vidékies beszédű álproletár. Idővel zakót rángató, vékonyhajú gipszfigura lett. Annak a háztájnak a kerti törpéje, aki még a rendszerváltás idején is bármikor elnyerte volna a szavazók 70%-át. Hát ez nem elég? De te ezt már nem tudod, Gyozi, mert 200 000 emberrel együtt kitántorogtál Magyarországról. Kétezer. Itt reszket a 2000 évnek legutolsó pillanata. S ha a gyertyák csonkig is égnek, s ha ránk dől az égi szoba, ha 2000 év lobogása hátunkban az égre felér, ne gondoljunk soha másra, csak arra, mi tiszta, fehér. Már itt gomolyog fura füstje az elmúlt 2000 évnek. Gondolj csak a fényre, ezüstre, ha a gyertyák csonkig is égtek. Itt áll ez a 2000 év még bedőlve romokban mögötte, de élünk, mintha ma élnénk, és 2000 évre előre. Az elmúlt 2000 évből másztunk fel a Reimszi toronyra, és imbolygó tetejéről léptünk fel a holdba. Vihogva, nevetünk, szeretünk, muzsikálunk, mint aranyszívű Assisi, Dávid. S a hold, keserű utitársunk hallgatja a föld muzsikáit. Dobolunk csak az ősi dobokkal, hogy vége a 2000 évnek. Mert akkor is eljön a hajnal, ha a gyertyák csonkig is égtek. Kedves vendégeink, estünket Petrás Mária és zenésztársai moldvai tánczenével és esti imával zárják. Kedves közönségünk, mélyen tisztelt hölgyeim, mélyen tisztelt uraim! Köszönjük, hogy elfogadták hívószavunkat, és őszi irodalmi gálánk vendégei voltak. Bízunk benne, hogy jól érezték magunkat. Bízunk benne, hogy ha újra hívószóval élünk önök felé, akkor azt elfogadják, de lenne egy kérésünk is. Tegyék meg, hogy vigyáznak magukra, hogy ismét tudjunk találkozni. Vigyáznak a következő időszakban, hogy a tavaszt tényleg az irodalom szellemébe tudjuk köszönteni. Vigyázzunk magunkra, vigyázzunk egymásra. Thank you.
cseppervéjes fejjel szirkülbé, tiszteled a cseppervé, mert nem tud a kijövé, mert nem tud a kijövé. Az este kibélyött volt, kilent almát az alkot, az este kibélyött volt, kilent almát az alkot, mindenki lentotak volt, csellegén redrazult. Cibba kutya, ne húgass, hadd gyűljenek uzsajos. Cibba kutya, ne húgass, hadd gyűljenek uzsajos. Ha meggyűltek uzsajos, attól tovább mendogass. Perseg, perseg a sucskám, fagyjon lejek a jerkám. Perseg, perseg a sucskám, fagyjon lejek a jerkám. Ha lefagyek a jerkám, menjünk haza uzsajkám. Lefagyek a jerkám, menjünk haza uzsajkám. Fényes nap immár lenyugodott, a fűt színe sötétbe maradott. Nappali fény éjjelre változott, fáradtaknak mesünk számot, hát édes Istenem, add lelkemet, ne kelljen féltenem. Hadd lehessen bátrabban szólanom, midőn meg kell dallonom. Ne szólíts ki, Uram, készületlen, ne szólíts ki, Uram, készületlen, vezesse lép az enyhítő útra. Bocsáss el minket e nagy útra. Időn már besötéted, kérünk teremtőm tégedet, add meg te szent őrzésedet, urút látások távozzanak. Soha el ne fertőzzenek. Istenem Jézus Mária, őrőjzen meg fényes karja, ébrejszen hajnal angyaló.
Rejszen hajnal angyalok.